Sziasztok emberek, ez itt a Survivor második része, és ugyanúgy itt van velem MGDet 2003. Na, jól értem. Na, menjünk Sky Hunger Games-ezni. Dök, nem tudok megsebezni, ha? Várjunk ki, és itt a rágó a számol. Na gyere, Spam. De. Kihújtózok. Megvan. Basz meg, tegyél el mindent, dobáljál mindent, dobáljál mindent. Basz, itt az admin. Bazd meg, ne bazzolkázz! Bazzam. Aha. Perhome. Oké, ezek nem kellenek nekem, csak az almok-e. Ó, bazzokát, azt újra tudom tölteni, úgyhogy mindegy. Na én megyek robbangatni, és közben bányászni is lehet. El kéne menni Pervor PvP-re. Pervor PvP, na próbáljuk ki a kicskét. Hát ez az. Nem tudok, ja, tudok flyolni. Bam, touchdown. Touchdown. Diaszetet ellopjuk tőle. Vágástein. Na emberek, itt vagyunk megint a Sky PvP részlegben a Polycrafton, ugye? És most éppen felflyolok, mert majdnem lástam. És ha kérdeznétek, hogy miért tudok flyolni, OP. Tudom, csak hülyéskedtem. Na, ingyen lehet flyolni. Leesett a kis hülye. Ó, hát mi nem. De Minecrafton nincs jogomban hackelni, úgyhogy nem is akarok mondjuk. Mert ez egy szent játék. Ahol OP-k vagyunk. Hamarosan belagoltott a TNT-zése. Van Hunger Games. A szerveren a kurva anya, melyik volt az? Van a Pervalp Hunger Games. Hát én is nyugi. Perfly. Így talán egy picit. Teszik. Hát én majd visszabaszok neki. Bazd meg, azt leállította a flyomat. Perfly. Én meg megint flyolok. Mert mi kis csórók vagyunk. Vagy ilyen próbákat... Megint kikapcsolták a flyomat. Beszarok. Az anyád! Megint lekilleztek. Én is most elkezdek
Talán. Ó, találtam valamit. Ó, találtam egy kicsit megsebzett vaskardot. Nagyon picit megsebzett vaskardot, amit most én szépen felviszek az Ender Chestbe. És meg a flyolásért, bocsi, csak most hülyéskedek. Rajta kap... Veri, megtehetem. Engem szeretnek az adminok. De nem búzolással értve. Kajak. Jipjaj, az anyádat! Ó, na menjünk a rancsákira. Hoppá. Sziasztok emberek, itt folytatnánk a videót. Most megvágtuk, és igen, most jönne fel ez a hülye gyerek. Bocsi, nem hülye, csak egy kicsit furcsán normális, és itt vannak a cuccaim, ugye? Tisztításkor. Tudom. Na. Meg bocsi, hogyha alig halljátok, csak most szerintem, vagy bocsi, alszik neki otthon egy csomó mindenki, és nem akarja felölteni. Ja? Akkor beszélj már hangosabban, basszeg. OP, basszeg. Annyira vagy OP, hogy tudsz ugrani. Most ezt komolyan mondom. Banzai! Júj, banzai! Nekem itt van 51 aranyalmám. Kit felderítő. Én meg szerintem imádok Skype PvP-zni. Az anyádat! Engem megtámadott egy rossz buzi. Tudom, hogy hülye vagyok. Nem vagyok meg hülye, csak furcsán normális. Én jól tudok. Az anyád! Annyira tudok jól, hogy most estem le. Hát ahhoz mesteri munka kell. Megyek kőkardért. Azt én meg milyen menő vagyok, csak így leugrok-e. Ó, mennyi pénzem van itt? Ó, 140 dollár. Dollár. Szia, DLC-es! Érc. Voltam már vele egyetlen. De hülye vagyok. És most szerintem meg is kéne keresni egymást. Most feljöttem a buzik szigetére. Vigyázni kell, mert buzivá válsz. De ugye azt nehéz elérni. Hát! Majdnem leestem. Na így. Meg ugye én így úgy amúgy mesteri jumpos vagyok. Ó, 300 dollárért? Mi a rákon van itt 300 dollárért? Jó, én szerintem kiveszek egy diakardot, vagy egy vaskardot, vagy egy dinnyét, vagy egy kecskét. Ui! Áú, fáj a bobszím. Jaj! Mr. I. Melyik I? Megborotválom. Akkor most menjünk ki egy szigetre? Vagy hogy hívják az Pokémon, vagy mi ez? Ui, elindulok az aranyalma felé. Oké, mert... Jaj! De nem enged fel. Oké. De nem enged fel. Jó, akkor.
lobby. Na, ma átvált a lobbyba. Akkor arancsáki. Na most már végre felengedett. Jaj, én meg itt égtem. Ja, mert utoljára úgy léptem ki, hogy egy diasztotás megütött. Nem látják a pöpim, mert van egy rajtam egy gatya. Én... Elviszem az XP potihoz? És hol vagy egyetem? Ó, nekem van enchantolt diakardom is, egy csomó vaskardom. Itt vagyok, és gomba felé. Nem. Lenyírta a hajamat ez a petyuszka. Aha, én megdiasisok ír amúgy. Én mindjárt megdiakardjál inkább. Megtámadott a diakardot, és én most szépen megdiakardjál. A csodában milyen fos vagyok, Istenem. Na, elvigyelek meg a diakardhoz. Egy csomó. Nem olyan sok, csak vagy 10 millió darab. Na. Darab ne parasztiasszam, beszéljünk-e már? Már földön. Tűz. Van tűz. Van tűzünk. Tudtam, hogy nem ugram át. Vagy iratkozzatok fel. Vagy nyugodtan írjatok róla véleményt, és meg bocsánat, hogyha MG-t nem hallatszik olyan jól, csak ez a videó hibája. Okay. Maja szigeten? Az anyád úristenet! Oké, most szépen elindulok gombára, mert én gombáról el tudok menni a diakardért. Oké. Na ennyi is lett volna az a videó, sziasztok!